Mint környezetvédő szervezet azért aggódunk, hogy a Földnek mi lesz a sorsa. Ezért dolgozunk a heti egy húsmentes napért, csökkentenünk kell a húsfogyasztásunkat, ezzel a nagyipari állattartás háros hatásait kiküszöbölni. A Magyar Természetvédők Szövetsége nem általában az állattenyésztés ellen kampányol, hanem azt szeretné, hogy a természetet jobban kímélő állattartás valósuljon meg Magyarországon. Már heti egy húsmentes nap bevezetésével is nagy lépést lehet tenni a fenntarthatóság irányába. Az iskolai közétkeztetés rengeteg embert érint, ezért koncentrálnak arra a természetvédők, hogy minél több iskolában hagyják ki hetente a húst a menüből. Shave the World címmel egy vetélkedőt indítottak a diákok számára. A versenyhez a Közétkeztetők és Élelmezésvezetők Országos Szövetsége és a Metro Gasztroakadémia is csatlakozott szervezőként. Nagyon-nagyon komoly munkánk van abban, hogy a fenntartható közétkeztetés keretében csökkentsük az élelmiszer hulladék mennyiségét, illetve egyre több tagunk elindította a húsmentes heti egy nap bevezetését a közétkeztetésbe. Be tudjuk mutatni a gyerekeknek, hogy húsmentesen is lehet finom, ízletes, tápláló ételeket készíteni. Azonnal támogattuk a felkérést. A fenntarthatóság kiemelten fontos a mai világban, mert ezt a mérhetetlen fogyasztást, amit mi, mint Homo sapiensek végzünk a Földön, ez fenntarthatatlan. Ennek a versenynek is a célja, hogy a gyermekek egy picit figyeljenek oda a környezetükre, forduljanak inkább a húsmentes ételek fele. A vetélkedővel az volt a célunk, hogy felhívjuk a figyelmet, a gyerekek figyelmét arra, hogy milyen környezeti, természetvédelmi, állatvédelmi hatása van a húsfogyasztásnak, és 3 fordulón keresztül tulajdonképpen ezeket a dolgokat jártuk velük körbe különböző feladatok segítségével. A Magyar Természetvédők Szövetsége vetélkedőjére 150 iskolából 350 csapat jelentkezett. A versenynek volt egy mókás kerettörténete. A gyerekeknek egy kőszívű és húsimádó étterem tulajdonost, Gordon Bleu urat kellett meggyőzniük a húsmentes étkezés előnyeiről. Nem csak a környezeti hatásokkal foglalkoztak, hanem megismerték például az iparszerű állattartás problémáit és azok hatását a fejlődő országokra. Számunkra a kedvenc feladat a plakát és a videó készítése volt. Ott ötleteltünk először, hogy nézzen ki, mi az, ami a legjobban felhívja a figyelmet a diákok számára leginkább, hogy egészségesebben, meg húsmentesen étkezzenek. Aztán megcsináltuk és kiraktuk és hirdettük az embereknek, és nagyon tetszett nekünk, mert tényleg ki tudtuk benne élni a kreativitásunkat. A fiúknak, mikor mondtam ezt a Shave the World versenyt, akkor felkapták így a szemüket, hogy hú, de érdekes, még nem voltunk ilyen versenyen, és az egyik srác nagyon szeret főzni otthon, és igazából ez volt a motiváció, hogy hát ha főzünk, a másik pedig a fenntarthatóság jegyében szeretnénk mi is az iskolában mindenféle akciókat szervezni. Mi az alapítványunk házába hirdettünk egy nyereményjátékot, még 50 csány is ott volt velünk. Igaziból vegán ételeket készítettük, hogy megmutassuk az embereknek, hogy milyen sokféleképpen lehet húsmentes ételeket is készíteni. És akkor így egyre jobban terjedt a hír, az iskolába is állandóan ezt szajkózták ezt a kampányt, és végül az úton is megállítottak minket, hogy ti írtátok azt a kampányt, de ügyesek vagytok, mikor mentek, bejutottatok a döntőbe, és mi nagyon boldogok voltunk, még a mai napig is. A verseny során a gyerekeknek feladatuk volt a diáktársaik és a közvélemény mozgósítása és tájékoztatása is. A csapattagok 10 000 diákot vontak be aktívan a tevékenységekbe, és több mint 100 000 emberhez jutott el a verseny híre. A legjobb 8 csapat került a döntőbe, ahol a gyerekek egy igazi, húsmentes szakácsversenyen mérhették össze a tudásukat. Mi egy olyan spagettit készítettünk, ami a húspótló zöldsége, a vörös lencse és a gomba volt. A vörös lencse azért volt ez egyik opciónk, mert hogy egy igazi superfood, nagyon sok vitamin van benne, kalcium, és úgy gondoltuk, hogy ez nagyon egészséges is lehet. Mi vega bolonyait csináltunk, és azért erre az alapanyagokra került sor, mert hazai termékek,
és ugye ezzel nem szennyezzük a környezetet, hogyha külföldről szeretnénk behozni. Szerintem maga már a hely is egyébként fantasztikus, és ugye úgyhogy időhöz vagyunk kötve, a konyhába a pörgés tényleg olyan, mintha tényleg úgy élőben ott lennénk és azt csinálnánk, meg úgy a közösség is itt tök kedves, meg minden, és ez is így jobbá tette az egészet. A verseny képzeletbeli dobogójára a Jászberényi Csányi Alapítvány Csányisok a konyhában csapata és a nyíregyházi Fruit Fighters jutott. Az aranyérmet a hajdunánási Golden Trio nyerte. Nagyon meglepődtünk, de igazából az élményért jöttünk egyrészt. Úgy voltunk vele, hogyha nyerünk, ha nem, az élmény ugyanúgy megmarad. És nagyon örülünk neki, hogy első helyezést értünk el. Sokan nem gyakorlott szakácsok, de mégis lelkesen főznek. Nekem ez már azt jelenti, hogy volt értelme az egész vetélkedő kitalálásának, lebonyolításának, és élvezik ők is, és azt hiszem elég sokat tanultak a témáról menet közben. Ez az egész ötlet, aki kitalálta ezt a versenyt, nagyon jó, mivel osztályépítő is, illetve még nekem az is tetszett ebben az egészben, hogy ugye a délutáni főzések, a több száz próba, hogy sikeres recept jöjjön össze, ugye, vagy volt egy témahetünk a suliba, ott is ugye a diáktársainkkal kóstoltattuk az ételeket, szóval ez így nagyon jól összehozta a társaságot. Nagyon jó dolog az, hogy ők gondolkodnak és főznek is. Tehát a kettő azért összekapcsolódik, mert olyan ételt próbálnak készíteni, ami egy dinamikus, fejlődő, egy más életritmust igényel. Ezt figyelembe veszik, és az, hogy a gyerekek nekiállnak főzni, meg a legnagyobb öröm, mert később is főzni fognak a konyhába, és a család összetartása az a főzésen múlik, a közös étkezésen. Úgy tudom, hogy a csapatnak van egy titkos összetevője, amit minden ételbe belecsempészett. Megosztanátok velünk, hogy mi volt ez? Persze, a szeretet.